A Kutyaduma Központ nem kutyaiskola. Célunk, hogy az emberek megismerjék és megértsék magát a kutyát és kommunikációját. Felismerjék, nem csak mi próbáljuk megértetni magunkat a kutyákkal, ők is folyamatosan kommunikálnak velünk, próbálnak beszélni hozzánk. A kutyák a farkastól származnak, falkaállatok, társaságra és irányításra van szükségük, egy határozott vezérre. A kutyákat mérettől és fajtától függetlenül erős ösztönök irányítják, amiket az emberi társadalomba történő beilleszkedéshez kontrollálni kell. Sokan azt hiszik, a kis és a nagytestű kutyák nevelésében, tanításában lényeges eltérés van. Ez nem igaz. A kistestű kutyáknak is ugyanúgy szükségük van az irányításra. Ideális esetben a falka vezér a gazda. A többtagú családokban nem mindenki lehet falka vezér a kutya szemében, de mindenkinek a kutya fölött kell állnia a falka rendben, még hozzá jóval a kutya fölött. Ha a vezér vagy az ideális falka rend hiányzik a falkából, akkor a kutya belekényszerül abba a helyzetbe, hogy ő irányítson bizonyos dolgokat, akkor is, ha ő ezt nem akarja. Központunkban a gazdák megtanulják, mit kell tenni ahhoz, hogy a kutyák tiszteljék őket. Hogyan tudnak az otthoni menetrenden változtatni. Ez alatt nem azt értem, hogy a kutyáknak mostantól rosszabb élete lesz, és nem szerethetik őket annyira, hanem hogy a számunkra jelentéktelennek tűnő mindennapi apróságokat rendszerbe helyezzük. Ha a kutya felismeri és elismeri, mi jóval fölött állunk a falkában, a problémák jelentős része megoldódik. Ezt megfelelő tekintély nélkül nem lehet elérni. A tekintély nincs ingyen, és nem könnyű megszerezni. Növelése érdekében otthon a mindennapokban is következetesnek kell lenni. A nevelés és a tanítás a kutyák nagy részénél mentes a fizikai erőszaktól. A nevelést a természetes farkas-falka viselkedésére vezetjük vissza. A tanítást jutalmazásra alapozzuk, és jutalmazással építjük fel. Az agresszió problémás kutyák esetében a nevelésbe szükség szerinti büntetést is kell alkalmazni. A tévhitekkel ellentétben a büntetés lehet egy szúros tekintet, egy határozott rászólás, a kutya kiközösítése, de nem lehet célra vezető a verés, sőt, az még tovább is növelheti az agressziót. Ezeknél a kutyáknál így lehet és kell kialakítani a helyes és jó kutya-gazda kapcsolatot, a szükséges kötődést, amire a továbbiakban minden más, így a jutalmazásra alapuló tanítást is építeni tudjuk. Mikor az emberek meglátják, hogy több kutyát sétáltatok pórázzal vagy anélkül, általában az arcukra van írva a kételkedés. Nem hiszik el, hogy egy ilyen vékony lány irányítani tudja őket. A kutyáknak nem az számít, hogy milyen nagy darab az ember, hanem hogy mennyire határozott, következetes. A kutyák másképp gondolkoznak, és másképp látják a világot, mint mi. Nagyon lényeges, hogy kutyánk megtanuljon más kutyákkal helyesen kommunikálni, hogy bárhol és bármikor nyugodtan elengedhessük fajtásai között. Minden probléma, félelem, verekedés, agresszió nélkül részt vehessen közös játékokban, pancsolásban, futkározásban, hiszen ez az ő egészséges életéhez nélkülözhetetlen. A jó kutyáról mindenkinek van elképzelése, de milyen a jó gazda? A jó gazda reális dolgokat vár el, következetes, szeret sétálni és játszani kutyájával. Gondoskodik róla és arról, hogy a mindennapi szellemi, fizikai tevékenység megvalósuljon, és természetesen nagyon szereti őt. Hisszük, hogy minél jobban megértjük őket, annál jobb, boldogabb, nyugodtabb életet élhetünk mi is, és ők is.